Na, tetszenek nektek a lányok? Igen. És milyen lányok tetszenek nektek? Nekem mama. Mama? Olyan, mint mama? És milyen legyen? Hosszú legyen a haja? Vagy a rövid is szép? Hm? Hosszú hajú legyen, vagy rövid? Rövid. Na, Legyen, a rövid hajú tetszik? Igen. legyen szép, legyen kedves, legyen ugye szép az alkja, az a lényeg. Hát, örömteli legyen. Szép. Ne legyen csúnya. Ne legyen buta. Nem okos. Kék szemű. Magas, alacsony, milyen? Tetszik neked milyen valaki? De? Igen. Na, akkor ő milyen? Nem mondd meg, hogy ki ez, csak hogy ő milyen, hogy néz ki. Fekete haja van. Milyen a szem? Kék, azt hiszem. Úgy emlékszek. Mert ő már magyarban van. Hogy nézem ki? Hát szépen. És hogy? Csinosan, okosan. Nem gonosz. Jó szívű. Legyen meg! Legyen okos. Jó, karcsú, nem a külé. Az a fő fekete. Mindig meg tudjuk oldani a problémát, mikor fiú. Hangosabban légy. Hangosabban akarok rendben, mikor fők rendelkeznek az osztályban, és lányok nem tudnak mondani a problémát. Okos is. És Szép lány. Jó szép. Még meg szép a szeme. És még? Még szép a szája. És kedves legyen? Hát igen. Igen? És szeretitek, ha verekednek? Nem. Én nem szeretem azt. Nem. Nagyon sokan. Legyen kedves. Rendes. Ne legyen rendetlen. Jókat főzöm. Legyen szép. Legyen jókat. Ez is. Ne dohányozom. Ne igyom. Nekem tetszik az unokat, ezt mérem. És ő milyen? Majd. Nagy, magas legyen? És még milyen legyen? Milyen legyen a haja? Kékszemű, szóval, okos, barna hajú. Ideális, nő, hát szerintem, kinek hogy, szerintem legyen jó formás, akkor dolgos legyen, ne lusta, szép arca legyen, szem az egy minden, de szerintem kék szemű a legszebb, hát barna hajú legyen, lehetőleg hosszú, na, ne legyen lusta, rest, ja úgyis főzzem már mondjuk, na, ennyi, na bár.